Challenge on mark B. Block by left. 2 point left. 2 point left. Challenge lost. A viszonylag következő mérkőzésében a fióban a kanadai Justina Di Stasio lefelelez a kolumbiai Canteria. A szakaszt mondtam valamit olyan, hogy a monitoromban azt mondtam, hogy a bőrzből lesz a kanadai DG
más nem volt ideírva. Ez rendes neve, ez Emilia Distácia. A mérkőzés kevesebb, mint 4 percig elkezdődni. Mondjuk aztán akkor ezt mentették későbbre, és jöhetne a következő város. De van még egy bőven. Challenge on 8 is function only controlled by blue. 2-point blue. Challenge lost. Fundamentally, 76 kilos, round 4. Just Elena Anastasio, Colombia.
Net block, negative wrestling. Block to hand. Caution, blue 2-point red. Again, Patel. Challenge lost.